1-es pálya Jani Dorottya, TFS-es. 2-es pálya Özönvényi Borbála, BVSC Zugó. 3-as pálya Ferenci Fanni, Kőbányos Sportklub. 4-es pálya Stankovics Anna, a Jövő ST. 5-ös pálya Regus Brigitta, Démász Baja. 6-os pálya Bíró Dorottya, Sopron. 7-es pálya Tóth Lili, első érvi úszó egyesület. 8-as pálya Szokol Szonya, BKS-es. Take your mark. A versenyszám győztese a 4-es pályán úszó Stankovics Anna, a Jövő SC Veolia úszója,